kemény, határozott védekezésből kell kiindulni. A Fradira ráférne egy ilyen. Na hát ez egyértelmű. Igen, nem csak mondom, itt a játékos keretet kell figyelembe venni. Szóval a DOL nem ilyen játékosokhoz van hozzászokva már, bocsánat, és nem akarok senkit megbántani. Ő neki ebbe bele kell élnie magát. Először, ott volt a Vidi Fradi 2-3-as meccsen, ezért látta, hogy milyen társaságot örököl. Jó, hát ott volt, látott egy mérkőzést. Én azt mondom, hogy nem lehet egy mérkőzésből kiindulni, mint ahogy nem lehet leigazolni egyetlen egy játékos se úgy, hogy ide jön a menedzser, és azt mondja, hogy hoztam neked egy szenzációs futballistát, kész. Nem. Én mindig is azt mondtam, kétszer, háromszor mindenkit meg kell nézni, hogy egyáltalán beleillik-e abba a szerkezetbe, amiben te szeretnéd hozni. De hát nálunk most az van, hogy és mindig a Mészői Kálmányt említem, hogy valaki leesik a fáról, és már itt játszik nálunk. Péter, most kihagyjuk, mert az életért küzd, annyira köhög, de csak egyetlen kérdés Nem még. kell dohányozni.